basszus. Nem tudok rugni. Nem jó az egész. Látom, nem megy a foci, barátom. Kap be egy orbitot, és ettől fel fogsz pörögni. Köszönöm. Végre leülhetek játszani egy picit. Hogy ülne? Hát bassz meg! Ezt is! Nem bírom tovább. Én. Ez nem lehet. De ez egyszerűen nem létezik ilyen, és mit évelik? Ha már ki vagy? Én vagyok az Isten. És látom, nem megy ma a játék, úgyhogy egyél meg egy ilyen rágót, ettől nagyon jól fogsz játszani. Hogyan? You know I try so hard, but I think you don't see me, 'cause I'm moving so fast. We call it rock and rollin'. My weapon seems useless 'cause you're on to me. You are impossible to beat, you're always straight controlling. Egyél, igyál, rágóz! Orbit.